Ez egy kettős életmű. Galimberti Sándor és a második feleség, Dénes Valéria életműve olyan szinten összefonódott, hogy tulajdonképpen külön-külön nem is lehetne megírni az ő történetüket, nem lehetne külön kiadni egy Galimberti monográfiát és egy Dénes Valéria monográfiát, csak így együtt lehet kezelni. Ráadásul onnantól kezdve, hogy ők összeházasodtak, már a kortársak sem tudták megkülönböztetni a műveiket. Nem csak nagyon szép és érdekes képeket látunk, hanem emögött egy nagyon izgalmas élettörténet is húzódik. Dénes Valéria nem akart megházasodni, ő egy nagyon emancipált nő volt. Viszont a szerelem az mindent elsöpört, és innentől kezdve szétválaszthatatlanok voltak. Mindenhol együtt festettek, és teljesen egyféleképpen gondolkodtak a festészetről. Egy nagyon érdekes technika, ez a lazúrozás, a festéknek az oldása, ez nagy valószínűséggel a Dénes Valériától származott. Ő tanult egyébként akvarell festészetet, a Galimberti Sándor nem, viszont ezt a Galimberti Sándor ezt eltanulta tőle, és egészen mesteri fokra vitte, úgyhogy ember legyen a talpán, aki megmondja, hogy ezek hogy történtek. Amikor ennek a nagyon rövid életpályának vége szakadt, összesen 12 év állt rendelkezésre, ennyit festettek. Előbb halt meg a Dénes Valéria a tüdőgyulladásban, rá 2 napra a Galimberti Sándor a műcsarnok háta mögött a szolgálati revolverével szíven lőtte magát. Tehát ők ennyire össze voltak fonódva. A búcsúlevele, amit egyébként sikerült megtalálni, és ki is állítottuk a kiállításon, egy nagyon rövid kis üzenet. Az első mondat az így hangzik, hogy egy koporsóba tegyetek. Ő nem tudott enélkül, a nő nélkül létezni. Nem lehet külön kezelni ezt a két festőt. Ez egy fort közös életmű. Bizonyos esetekben az derült ki, hogy mégsem az festette bizonyos műveket, amit korábban gondoltunk. Nagyon sok esetben szignó nélküli képekkel találkozunk, és a kutatások során én arra jöttem rá, hogy ezek eleve gyanúsak. Legtöbb esetben az derül ki, hogy ezek Dénes Valéria művei, holott Galimberti Sándornak tartottuk, ugyanis Galimberti Sándor minden művét miniciózusan szignálta. Dénes Valéria sokkal kevésbé szignálta a műveit. Az egyik ilyen éppen a Nemzeti Galéria tulajdonában van, egy Galimberti Sándornak tulajdonított festmény, a Városkép című Nagybányán készült, 1909-ben festett kép. Nekem már körülbelül egy másfél évtizede a fejemben van, hogy ezt valószínűleg mégsem Galimberti Sándor festette, ezért még a kiállítás előtt bekérettünk egy olyan magángyűjteményi festményt, amit Dénes Valériától származik, egészen biztosan 100%-osan. Stíluskritikai alapon megvizsgáltuk, hogy vajon melyikükhöz áll közelebb. Teljesen egyértelmű volt, ez elsősorban a kontúrozásban sokkal idegesebben, zaklatottabban húzza a kontúrokat Dénes Valéria, sokkal lendületesebben, részletezőbben fest Dénes Valéria, vékonyabb ecseteket használ, a Galimberti egyértelműen szélesebb, vastagabb ecseteket használt. A slusszpoén ebben az volt, hogy én mindig szeretem megnézni a festményeket hátulról is. Nagyon fontos információk vannak a képek hátoldalán. Megfordítottuk mind a két festményt. Az egyikre egy nagy D2-es feliratot írtak, a másikra pedig D3-as. Régen úgy állítottak ki festményeket, hogy nem a festményeket nézték, hanem a hátoldalakat, ugye azon voltak az információk, hogy kell gruppírozni, hogy kell egy csoportba tenni a festményeket. Egyébként a D1-es még hiányzik, ez még egy lappangó festmény, de pontosan tudjuk, hogy mi lehetett ez. Ez egy cigányokat ábrázoló nagybányai festmény volt, egy korai Dénes Valéria festmény, amely még az 1960-as években itt Budapesten magántulajdonban megvolt. Sajnos még fekete-fehér reprodukciót sem ismerünk a képről, nagyon örülnénk, hogyha most előkerülne.